elég régóta mondom már így többeknek, akiket mondjuk, hát most teljesen tényleg csak így a képzelet szárnyán, nem tudom, mondom azt, hogy mondjuk valakit esetleg bandita állatvédőknek neveznek, vagy bármi más, hogy igenis föl kellene lépni ezek ellen. Kedvenc kérdésem hogyan jelenthetjük föl egymást minél hatékonyabb módszerekkel. Igazából nagyon régóta megy ez már, főleg ugye ilyen közösségi hálókon, hogy állatvédők egymást bántják, mindenféle jelzőkkel illetik, elhordják egymást mindennek. Én elég régóta mondom már így többeknek, akiket mondjuk, hát most teljesen tényleg csak így a képzelet szárnyán, nem tudom, mondom azt, hogy mondjuk valakit esetleg bandita állatvédőknek neveznek, vagy bármi más, hogy igenis föl kellene lépni ezek ellen. Tehát ott is, itt is, ahogy mondtam már, hogy több szál lehetséges, hogy azt akarjuk, hogy megbüntessék őket, vagy azt akarjuk, hogy kimondja róluk egy bíróság, hogy ezt így nem lehet, vagy akár valami kártérítési igénnyel állunk elő, mert azt mondjuk, hogy a mi jó hírnevünk, meg a mi az egész megítélésünk, vagy akár az ugye, hogy az adományok csökkennek, mert valaki olvassa, nem ismerős, nem járatos ezeken a területeken, és azt mondja, hogy hű, hát erről ennyien mondják, vagy ez a nagy név, vagy ez az elismert név, vagy ez az akárki mondja, akinek ennyi követője van, hát ugye biztos igaza van. Én mindig mondom, hogy tehát föl kellett volna már lépni elég sok ember ellen. Hát volt szerencsém egyébként tanúként is részt venni becsületsértési, meg rágalmazási ügyekben is, sőt, most momentán nekem is van egy, mert hát én se tudok sokszor így önkritikát gyakorolni, úgyhogy néha talán olyan kommenteket írogálok, amit nem kéne, úgyhogy épp most van egy ilyen becsületsértési ügyem nekem is, ahol ugye kifogásoltam egy szakembernél, hogy hát, hogy szerintem nem kellett volna részt vennie bizonyos ugye elefántok, nem tudom, halálának eltusolásában, úgyhogy épp most momentán nekem is van egy ilyenem, de majd tanúként is megyek mások ügyében, akik meg leszaporítóztak valakit, és hát a szaporító magára vette. Hát én azt mondom, hogy szerintem mindenképpen érdemes lenne bizonyos embereket, bizonyos szervezeteket időnként helyre rakni. Ez nyilván nem a mi dolgunk, nem a mi feladatunk, nem is tudjuk megítélni nyilván, mert teljesen szubjektívak és elfogultak vagyunk az ilyen helyzetekben. Szerintem egy bíróságnak időnként, aki nagyon ilyen túlkapásai vannak, és nagyon tényleg beleáll mindenkibe, jó, ha egy bíróság helyre rakja. Büntetőjogi szál is lehet akár, ezt nekünk megint el kell döntenünk, hogy milyen igényünk van, vagy mit szeretnénk, vagy mit várunk ettől az egésztől. Igazából nem olyan sok egyébként, tehát mindenki ugye azt gondolja, hogy jó, ha bíróságra kell menni, akkor nem tudom, sok-sok éves eljárás. Vannak eljárások, amik hip-hop lezajlanak, ez nyilván tök egyedi mindig, hogy milyen személyek vesznek benne részt, milyen bizonyítékok vannak. Ha mondjuk konkrétan egy ilyen közösségi hálón valaki nem olyat ír, ami a másiknak tetszik, ki kell másolni, meg kell nézni az illetőnek a profilját, ezért mint bírósági hatáskör, tehát becsületsértés, rágalmazás, bíróság elé tartozik, járásbíróság elé, kimásoljuk ezeket a dolgokat, és egyszerűen leírjuk, hogy mi ezt szeretnénk, hogyha ez az eljárás megindulna, mert úgy érezzük, hogy megsértették a becsületünket. Vagy ugye azt mondjuk, hogy nekünk akár igényeink is vannak, az mondjuk kicsit bonyolultabb, mert ugye azt mondjuk, hogy adományoktól estünk el szerintünk, akkor ugye az a minimum, hogy ilyen alátámasztó anyagokat kell hozni, hogy mondjuk tavaly, amikor még jó volt a hírnevünk, mennyi adományt kaptunk, idén ez mondjuk meg visszaesett. Hát ugye az még egy nehéz kérdés, ugye, hogy ezek közt ugye ok-okozati összefüggést keresgéljünk, de mondjuk arra például tökéletesen alkalmas, ha pont olyan szerencsénk van, hogy látunk egy kommentet, hogy hát ezt nem gondoltam volna rólatok, soha többé nem adok nektek semmiféle adományt, vagy nem segítek nektek, ez mondjuk nem gyakori, de láttam már ilyet is. Pont ez volt az egyik úgymond sikerkulcsa ebbe az eljárásban, mert hogy voltak ilyen kommentek. Nem azt mondom, hogy nem kell ilyen, nem tudom, perlekedési tébolyba esni, meg nem kell mindig mindenkit följelenteni, kell egy ilyen egészséges küszöb, amire azt mondjuk, hogy ahogyha mondjuk lakunk egy házba, és ugye lakóközösségbe élünk, és akkor nem jelentünk föl mindenkit, aki nem akkor fúr, amikor kéne, meg sír a kisgyereke, meg ugat a kutyája, meg nem tudom, nem takarította föl maga után a lépcsőházat, tehát kell valami egészséges küszöb. Ugyanígy ugye tudomásul kell venni, hogy ugye az internet meg a közösségi oldalak használata nagyon sok emberre nem igazán tesz jó hatást, meg ugye előhozza a mindenféle rejtett személyiségzavaroktól kezdve mindenféle betegségeiket, úgyhogy kell valami egészséges küszöb, de szerintem aki sok emberbe beleáll, aki sok embert bánt, aki károkat okoz, az annak szerintem mindenképpen érdemes, hogyha legalább egyszer reményeink szerint majd valami bíróság helyre teszi. És ugye főleg akkor, hogy ha mondjuk valaki nagyon sok
ügye, meg eljárása, meg nagyon sok ilyen nem tudom, peres vonala van, mert mondjuk ő ugye mindenféle más dolgot is ugye világsérelmének érez. Szerintem ez fontos, hogy egyszer egy bíróság kimondja XY-ra, hogy ezt így nem lehet csinálni. Mert ugye mint ennek nagyon kevés a joggyakorlatot, azért nem szoktak, nyilván nincs erre senkinek ideje ugye az állatok ellátása mellett. Tehát mondjuk ha lenne egy ilyen döntés, az így tök jó lenne, mert más ügyekben is esetleg ilyen iránymutatás lehetne.